Ugorja képbe! A mai sétánk egy illatozó kertbe fog minket vezetni, ahol egy szerelmes párral találkozunk, és ennek kapcsán fölmerülhet bennünk a kérdés, hogy vajon képes-e a festészet ábrázolni az illatokat. Gulácsi Lajos festményének kétféle címe is van, a varázsló kertje, avagy a varázslat. A 24-25 éves fiatalember érthető módon sok szerelmes párt festett ebben az időszakban, és minden egyes képe, mint egy másik aspektusát mutatná be férfi és nő kapcsolatának. Gulácsi Lajos a századforduló magyar festészetének kiemelkedő egyénisége volt. Nem volt teljesen autodidakta, hiszen egy keveset tanult a pesti mintarajziskolában, de 20 éves korától kezdve már önálló művésznek tekintette magát. Elég sokat utazott, minden évben elment Itáliába, de például Párizsban is volt. Teremtett magának egy képzeletbeli világot, amit Nakong Szipánnak nevezett el, és mind írásaiban, mind a festményein nagyon sokat foglalkozott, és sokszor jelenítette meg ennek az univerzumnak a szereplőit. Amúgy is elég szoros kapcsolatot ápolt írókkal és költőkkel, például Nagyváradon volt két kiállítása is, tehát érthető, hogy ott Adival és körével is kapcsolatba került. Utolsó nagy festménye a Rokokó koncertó volt, amit sajnálatos módon aztán később több részre földarabolt. Ebből lett a rózsalovag és az ópiumszívó álma. És az első világháború kitörésekor sajnálatos módon hát egyfajta idegösszeomlást kapott, úgyhogy ott kórházba került, és csak az édesanyja tudta őt onnan hazahozni. És megdöbbentő módon tulajdonképpen sosem tudott ebből az állapotából kigyógyulni. 1919-ben gyakorlatilag lezárult a munkássága, életét egy szanatóriumban töltötte, nem írt és nem festett, és még így is ezzel a nagyon rövid életpályával is nagyon nagy hatással volt a század első felének a művészetére. Gulácsit saját korának modern irányzatai nem nagyon érintették meg. Leginkább az itáliai kora reneszánsz művészethez vonzódott Fra Angelico, Filippo Lippi és Botticelli művészetéhez, illetve saját korából azokkal tudott szimpatizálni, akik hasonló ízléssel rendelkeztek. Ilyen volt például a pre-raffaelita testvériség, így nevezték saját magukat, ez egy angol művészcsoport volt, és már az elnevezésükben is az van, hogy a Raffaello előtti művészetet tekintették példaképnek. Összességében Gulácsi művészetét a szimbolizmushoz szokták sorolni, hiszen megvolt benne a fantáziavilág erős szerepe, a menekülés a hétköznapi valóságtól és a múltba vágyódás. Gulácsi a Balszélfogó elnevezésű asztaltársaságnak volt a tagja, akikkel együtt igencsak szerettek jelmezekben bohóckodni. Maga Gulácsi ezen kívül is szívesen öltött jelmezeket. Néhány fotó is megörökítette ezt, itt például éppen Hamlet szerepében tetszeleg, és látszik, hogy nagyon is beleéli magát. A jelmez nyilvánvalóan egyfajta menekülést jelentett számára a hétköznapi szürke valóság világából, és az önarcképein is gyakran mutatja be magát ilyesfajta jelmezekben, akár szerzetesként, akár bohócként. A varázsló kertje egy nem túl nagyméretű olajkép, ami jelenleg a Magyar Nemzeti Galériában található. Fontos, hogy Csát Gézának is van egy hasonló című novellája, de valójában nincs összefüggésben a képpel, az egy teljesen más téma. Ennek a képnek van egy variánsa is, egy évvel később készült kép, ennek Extázis a címe, egy kicsit kisebb méretű, egy kicsit kevésbé színes kép, és majd fogunk arról beszélni, hogy a kapcsolatot mennyiben mutatja be másként.
Maga a kert az ember által alakított, megszelídített természetnek a jelképe. Ennek a szimbolikája a paradicsomkert mítikus messzeségéből a romantikán át a késői szimbolizmus kert kultuszáig ívelt. A kert tulajdonképpen a művész saját kis világa, egy olyan intim tér, amelyben megélheti a természettel való kapcsolatát. Ezen a képen azt figyelhetjük meg, hogy különböző érzékszervek által megtapasztalt ingerek egyszerre vannak jelen. Gulácsinak egyébként sok más képén is megjelenik az illatok bódulatát sugalló virágözön. Nézzünk ezek közül néhányat. Ilyen például a Dala rózsatőről, ahol az előtérben egy gyönyörű rózsabokor van. Ilyen a fiatal nő rózsafával. Az előbb már említett rokokó koncertónak az egyik levágott része a Rózsalovag 1914-ből. És a rokokó című képén, mint minden olyan témán, ami a rokokóval foglalkozik, minthogyha a parfümök világát idézné fel, hiszen ez volt az a kultúra, ahol illat árral volt illendő megjelenni. Ha megfigyeljük a két alakot, akkor azt látjuk, hogy az illatokon kívül a virágzó faágak is átölelik őket, és minthogyha a lengedező, kellemes, langyos, esti szelet is éreznénk a bőrünkön. Olyan, minthogyha ebben a varázslatos pillanatban éppen most találnának egymásra, minthogyha most ölelnék meg először egymást. Egyértelmű, hogy szoros szerelmi viszonyban vannak, szinte egymásba feledkeznek. Nagyon fontos ez a szemkontaktus, a férfi tekintete esengő és szuggesztív, a női pedig áhítatos és odaadó. Érdekes, hogyha megnézzük a ruházatukat, egyáltalán nem Gulácsi korának ruháit viselik, sokkal inkább reneszánsznak tűnik az a viselet, amiben megjelennek. A profilból való ábrázolás szintén a reneszánsz házaspár portrékat idézik. A férfi alakját sokan Gulácsi idealizált alakjának tekintik, tehát ez is egyfajta jelmezes önarckép lehetne. A szép, odaadó tekintetű nő pedig a képzelet szüleménye kezét gyengéden, kecsesen teszi a férfi vállára, amitől egy kicsit úgy érezzük, mintha éppen táncolni kezdenének. A férfi nemes arcéle és hosszú hajviselete olyan benyomást tesz ránk, mintha egy itáliai nemes úr arcképét látnánk. A vörös sapka pedig egyértelmű utalás Dantéra, hiszen Dantét ábrázolták mindig ilyen piros sapkában. Gulácsi, csak úgy, mint a preraffaeliták, nagy Dante kultuszban élt, és ő maga is többször is ábrázolta Dante és Beatrice szerelmét. A nő egy igazi mediterrán szépség, nyugodtan elképzelhetjük ilyennek akár Beatrice-t is. Éppen egy preraffaelita festőnél találjuk meg a legközelebbi párhuzamokat, Edward Burne Jonesnál. Az egyik 1862-es metszete a Sigurd király, ahol a férfi és a nő ugyanilyen közel tartják az arcukat egymáshoz, és szintén tőle származik a Hymen oltára című kép 1874-ből, ahol ugye a hymen az az esküvő, a házasság, tehát itt egy házasságban összefonódó párt látunk, és a kép bal oldalán ott látjuk az áldozati oltárt, tehát a füstölőt is. Ez a motívum ugye Gulácsi képén is megjelenik. Nekem eszembe jutott még egy nem sokkal korábban készült magyar műalkotás is, mégpedig Vasari Jánosnak az Aranykora, ahol ugyanígy egy varázslatos kertben látunk egy párt, akik rózsa áldozatot mutatnak be Vénusznak. Akik látták az előző videót, pontosan tudják, hogy itt a kép bal oldalán látható szobor egy igazi Vénusz pudika, tehát egy szemérmetes Vénusz, aki saját magát takargatja.
A tömjén füst itt is nagyon szép szecessziós csóvákban emelkedik az ég felé. A tömjenes tál megjelenítése nem csupán az érzéki illat árra utal, hanem egyben, minthogyha a szerelem szakralitását is felidézné. Ugyanez a gondolat jelent meg a prerafaelitáknál is. Hogyan is ábrázolja végül is Gulácsi az illatokat? A festői gazdagság, a színeknek az érzékisége idézi fel bennünk az illatok hatását. Ezt a képet érzelemgazdagság és finom erotikum is jellemzi. Magán a Gulácsinak nemigen volt része ilyen harmonikus szerelmi kapcsolatban, így a képzeletére bízta magát, és látszik ezen a képen, hogy ekkor még mélyen hitt abban, hogy létezik őszinte, igaz, kölcsönös szerelem. A kert védettségében kibontakozó érzés ember és természet, férfi és nő harmonikus egységét fejezi ki. Egyébként pontosan ekkor festette a Paul és Francesca című képet is, ahol ugyanez a nagyon gyengéd összefonódás jelenik meg. Az itt ábrázolt tökéletes harmóniát érdemes egybevetni az egy évvel később készült extázison megjelenített kapcsolattal. Itt valahogy megbomlik a harmónia, fokozódnak a vágyak, fokozódik a szenvedélyesség, és a kecses női kéz, minthogyha ragadozó karommá változna, még az arca is eltorzul, itt már teljesen mezítelenül jelenik meg, és óhatatlanul az Oidipus és a Sphinx ábrázolások jutnak eszünkbe, ahol a nőstény Sphinx belemar Oidipusba. Mint hogy egy örvény ragadná el őket, és a férfi szuggesztivitása is elvész, az ő arcéle sem olyan nemes, már inkább kétségbe esettnek tűnik, és azt látjuk, hogy valahogy, mintha a vesztükbe zuhannának, egyfajta zuhanás érzetet kelt, így ez a kép. Gulácsi írásai között találunk hasonló hangulatú jelenetet. A Pauline Holszél című regénye, amit a fennmaradt kézirataiból állítottak össze jóval később, tehát ő eredetileg nem egy egybefüggő regényként írta meg ezeket a szövegrészleteket. Van egy olyan jelenet, amiben egy bizonyos Ibelon a főszereplő nő, aki mindig az érzéki nő, és a festő alteregója beszél. Ibelon, nyújtsd a kezed, ne húzd vissza, Ibelon. Nem felel, csak húz, von magával, ismeretlen érzelmeken, ismeretlen téren keresztül, nem néz szemembe, csak haját bontja ki, melynek illata kábít, szálai körül fogják nyakam, és én vele megyek ismeretlen érzelmeken, ismeretlen téren keresztül. Itt megint fontos szerepet játszanak az illatok, és látjuk, hogy itt egyfajta valóban extatikus lelkiállapot jelenik meg. Adi Endre költészetében is gyakran megjelenik ez a fajta erotikus mámor és extázis. Ha képi párhuzamokat keresünk, már megint a prerafaelitáknál találunk ilyet. Például Edward Burne Jonesnak a Tenger mélysége című képe, ahol egy nő alak húzza lefelé a férfit. És mindenképp meg kell említenem azt a fogalmat, ami nagyon gyakran fordult elő mind az irodalomban, mind a közbeszédben a századfordulón, ez pedig a femme fatale, a végzett asszonya, ami ugye arra utal, hogy a nő a szexuális
kisugárzásával a férfi vesztét tudja okozni. A képi párhuzamok között ismét egy prerafaelita festőnek a Paolo és Francesca című képére térnek ki. Ő Dante Gabriel Rossetti, akinek már a nevében is szerepel a Dante, hatalmas Dante rajongó volt, és itt a férfi és nő kapcsolatát mutatja be nagyon hasonló módon, mint ahogy Gulácsi a Varázslatban és az Extázisban ezt teszi. Elérkeztem az utolsó kérdésig, hogy miért is szeretem ezt a képet. Egyrészt csodálatos az a hangulat, ami árad belőle. Ezzel kapcsolatosan Baudelaire Esti Harmónia című versét szeretném felidézni. Érdemes ezt a verset egészben elolvasni, én most csak az első versszakot idézem Tóth Árpád fordításában. Már jő a perc, midőn a rezgeszár konyultán, minden virágkehely tömjén sóhajtva ég. Örvénylő illatot s zenét sodor a lég, ó, lenge mélatánc, szédítő mélyű hullám. Másrészt láthatjuk, hogy Gulácsi a szerelmi kapcsolatnak egy nagyon romantikus és idealista felfogását sugallja ezzel a képpel, de engem ez mégis mélyen megérint, hiszen mind arra vágyunk, hogy így tudjunk a másik felé fordulni. Ez a kép rámutat, hogy mennyire csodálatos emberi tulajdonságunk, hogy képesek vagyunk a szerelemre, akár a plátói szerelemre is, mint amilyet Dante érzett Beatrice iránt. Mélységesen emberi, hogy tudunk kapcsolódni és elköteleződni a szerelem szakralitásában. Ugorj a képbe, ha elmerülsz, kincsekre lelhetsz. Köszönöm, hogy végignézted a videómat. Az Ugorj a képbe sorozaton belül már elindult a Nem csak mém és képes mitológia, és további ötleteim is vannak. Ha ezek a témák érdekelnek, kövesd a csatornámat, és ha bármi kérdésed van, nyugodtan tedd fel kommentben.